Sziasztok, Kösű vagyok, és itt lennénk a FIFA 16 Inter karriermódnak a második részével, illetve a második meccsét most fogjuk lejátszani. Ja. Úgyhogy az előző meccs nem jól sikerült, ráadásul eléggé rosszul áll a szénánk a tabellán. Egy pontunkkal eddig egy meccset játszottunk, van aki már kettőt. Karpi FC. Nem hallottam róla, most juthatott fel. Úgyhogy ők szerintem könnyű ellenfelek lesznek. Úgyhogy ja. Az előző videó végén ugye Marcelo megérkezett a csapatba, valamint egy kis támadósorba is kerültek. Na, mi van? Támadósorba is változások történtek. Tulajdonképpen csak annyi, hogy az Icardit lehoztam és Joveticet felraktam a helyére, úgyhogy ennyi. Na, nézzük, verjük meg őket. 6-nál kevesebbet nem rugunk, az biztos. Nem úgy. Valamennyit csak. Na, szerintem akkor menjünk is a meccsre. Hello everybody, Martin Tyler is my name, Alan Smith is his name alongside me, and we're hoping to bring you some... Ez az, mi kezdünk, fantasztikus, passzolgassunk. Today it's Carpi against Inter. This is the home team lineup. I've been watching És the akkor training this week. They've been polishing up the diamond. attackingra ráállunk, 4-2 formation. és akkor verjük szét őket. Most jöhet az action. Two changes for Inter. Sami Handanovic starts in goal. Az egy nagyon nagy... Montoya and Nem volt szabálytalan? Freddie Guarin starts. Beszarsz. He was man of the match in his last game. In attack, Stevan Jovetic starts up front with Rodrigo Palacio. Marcelo. Gonna cross it. Ah! Chance to release Nem is it. oda akartam beadni. Simply having the ball. Most Marcelo jobblábas vagy ballábas? Kondogbia. Mintha ballábas lenne. Challenge. Hát az köszi. Foul very early on. Úgy közben egy szabadrugást kaptunk, amit be kell rugni. Proceeding to it. Remélem jó lesz. De nem hiszem el. Guaren. Jó, az a miénk. Guarin. Ball's gone again. Most ezzel a csapattal is olyan meccset játszunk. Game, fullback and Hallod, mit csinálsz, Brozovic? this signing. Olyan kötényt kiosztott neki. Hát lehet nem kellett volna hazaadnom, na mindegy. Az a lényeg, hogy a miénk a labda. Marcelo. Alan McInally wants to join us now. He's got a goal to tell us about. It's a goal for Napoli. 14 minutes played, 1-0. Cheers, Alan. Guaren. Guaren! Az azért... Épp hogy csak fölé tudta tornászni. Kondogbia! He clears the danger. Ez se sukon múlott. Oh, he stuck out a hand. That's got to be a free kick. Az igen. Az igen. Marcelo. Well, he's still looking for his first win in this his second competitive game. Miért a sűrűben? Miért? Mit csinálok? Hát ez így nem jó. Nagyon rossz a taktikánk eddig. Megint. Kondogbia. Good play, one on one. Hát én beszarok. Hát, ez... És kivédte. And he's up for the header. Medel. Put the signal up there, but I don't think the teammates recognized it. Pedig az elképzelés majdnem, hogy jó volt. The drawing board, maybe back to the training ground to practice that one.
És hát pont, hogy az elképzelés jó volt. Igazából csak Lost control. Marcelo. az micsoda labdakezelés. Hát, szerintem megrángatott hátulról. Gyerünk Brozovic. So now a goal kick to Á, Istenem. Ja nem. Azt hittem szöglet. Kondogbia. Az, hogy lett a miénk az előbb. Away possession. Throw to come up now after the ball's gone out. Wallace. Goal news from Atalanta. Hát nem hiszem, hogy nem tudjuk tőlük elvenni amúgy. It's been scored by Germain Denis. Rather fortunate to have a long range Na végre. defender and leave the keeper marooned. 32 minutes played. 2-0. Max Allen. Hú, ezt muszáj volt így visszatennem. They're moving forward now with real Ezt még oda, még a szélre. Marcelo beadja. Gyenge volt. Gone out for a corner. Goalkeeper comes out with a punch. Vidic, hát nem őfele fogunk kapura lőni. Kondogbia. That's very good link-up play. Gonna try it. Ott van Jovetic, befejezi végre. Azt a rohadt életben már. Erre vártam. Jovetic. Well, he's just to the right-hand side. That is a wonderful take. Kis megkönnyebbülés, ám ez még mindig csak egy null. Another look at the goal. Nem leszünk így jóba. Inter have the lead. No, úgy járjunk, mint az Atalanta ellen. Vagy Atlanta, tök mindegy. Keep you right up to date during this match with what's going on elsewhere. And here's Alan McInally. It's a third goal for Napoli. 39 minutes played. 3-0. A rohadt. Many thanks. He's got his fist to it. Alan McInally was telling us about that Napoli goal. Jó, ott van. Jovetic, toljuk meg, nem arra. The score is now 3-0. Azt a büdös, te el... Szerintem az meg labda volt, öreg. Ettől féltem van, és megint a 43. percben, mint az előző meccsen. Hallod? Hát ez széttesek. Én teljesen, én nem tudom, mit csináljak. Nyernünk kell, emberek. Nincs az, hogy nem nyerünk. Hülye, ki mondta ezt a hülyeséget? We're hearing there will be 3 added minutes here. Inter now looking for some attacking inspiration. Now the shot. Well, it was a chance. Kondogbia, ó. Take the benefit. Fú, most tudnék olyanokat mondani, te. Úristen, magamról. Hogy nem figyelek eléggé. Here's the cross. Itt van az első félidő vége. 1-1. Hát emberek. Well, that's changed the picture, hasn't it? The goal just before half-time to level it up. Hát nem így képzeltem el. Egy újonc. Szerintem ez egy újonc szériaás csapat. Ez a Karpi FC. És 1-1 eddig. Hát szégyen. És ugyanabba az időbe kaptam az egyenlítő gólt tőlük, mint az Atlanta ellen. Most szerinted ez egy átok. Most vagy én hülye vagyok tényleg, vagy nem tudom, én már... Here's from Torino.
Hát de az lehet. Mindegy, hagyjuk. Cheers, Alan. Ne így fogjuk fel. Nyerni kell, mindent megnyerünk. Mi mindent megnyerünk. Mindent. Mi ellen nem dolgozhatnak ki ilyen helyzeteket többször. Gary Medder. Kondogbia. They're moving forward now with real danger. És ilyet mentenek. Azt a rohadt kirúgás. Értem. Oké. Lazzari. Going to be a substitution here for the home side. And join us on EA Sports for this upcoming Serie A fixture for the hosts. Kondogbia. He's moved in. Nem hiszem el. Hát én... Nincs kellene nagyon beszélni. Nincs. Luca Maroni. Nemanja Vidic. Az ott jó. Jó vett. They tried to keep it. Ezek is minden labdát el fognak venni? Jó, Istenem. Én ezt nem vágom, tehát Luca Maroni. Guari. nem oda akartam. Mindegy. Attacking now. Ezt a fölösleges csát megint. Has taken a touch. Na legalább szöglet. Defender, it will be a corner. Ilyen fölösleges csát csinálni. És... Úr... Milyen bukfencek voltak ott. He can't keep it on the pitch. He's gone out for a throw. Gary Medder. As for Inter, what about their next game, Alan? They're playing Milan in the next match in Serie A. Fuss már! I do see them as strong favourites. I think they'll win. Got past his man here. Flying cross. Coming up a corner. Szöglet megint. And he's in there with a header. És ezt is a gólvonalról kirúgja. All about anticipation. He wasn't going to give it up, but back just in time. Istenem. Kondogbia. Nem érdemeltünk volna már meg 2 gólt is? 2-t. Good vision to be able to switch the play there. Enyém. Mondom, enyém. He's got his block in. Szöglet. Cross doesn't get into the middle. That will be a corner. That's the goalkeeper's ball to the corner. Hú. Az hova az anyámba passzoltad? Azt úgy, hogy gondoltad, öreg. The news of a goal from elsewhere. Hö? It's another goal for Napoli. It's been scored by Jose Carrion. Hát ez szégyen, a Napoli meg 5-0-ra vezet a Sampdoria ellen. Én meg egy gyengébb csapattal itt játszom a döntetlent. Interesting news again from Alan McInally. Thanks, Alan. Inter now looking for some attacking inspiration. Montoya looking for Palacio. Palá... Well, he's cleared the danger. Pszió. It'll be a throw. Kösz. Jó, ultráteking grátálunk. Guari. Options now for the pass. Now the shot. Ott van! Kondogbia! Az ő bal lába, ha eldurran. Azt a rohadt élet, de jó gól volt. Meg szép is. Well, we see it again, how close it was to maybe hitting the post and Ott spinning out. gyönyörű, hát igazából egy tök jó passz. Knows it counts. És Goalkeeper thought he ott a gól. was covered there. Kapufás ráadásul. Didn't look too pleased when it rebounded in. And we 2-1. 2-1.
És nem szabad kiegyenlíteniük, úgyhogy ultra defenzív. Torino, 79 minutes played. 2-1. Thanks, Alan. Well, this is great teamwork. The way they're Nem szabad, itt vagyunk a 80. percben. broken up by the defender before the cross could come in. És ha még rúgunk egy gólt, mi tök jó lenne. Rodrigo Palacio here. Palacio jóval gyorsabb. Még egy csel befelé. Ott van, még egy picit. Brozovic! Jó volt az elképzelés megint igazából. Na most jobb kedvem lett. Amúgy meg. Na most ha egy ilyen góllal biztosítottuk volna be, az még jobb lett volna. Ha Brozovic úgy To savour the sweet taste. lövi meg. Bivaj erős lövés volt. Ne rakozzuk. Kondogbia. Nekünk nem szabad döntetlent játszani, most nyerni kell. Ha most is döntetlent játszunk, akkor az nagyon szar lesz, és ott van! Bebiztosítjuk. És ezzel megnyerjük a meccset 3-1-re. Elég kinkeservesen. Jovetic. Duplázik? Duplázik. Duplázott Jovetic, jó van. 87-ben meg a 37. percben. Na, ez már valamivel jobban néz ki. Jó, nem érdekel, előre vágtuk. Park the bus. 2 perc, ezt ki kell húzni most már. Mindenki hátra jön. És még lehet ott lesz egy gólunk. Távoli lövés. És azt hittem szöglet lesz még így a végére. És emberek, itt a meccsnek a vége. Ezt végre megnyertük. Ez is nagyon kinkeserves meccs volt, de egy ilyen csapat ellen. They've gone out there on the front. Hát ez hihetetlen. Endanovics, te ne örüljél, mert ma se elvédtél szinte semmit. Mindegy. Jobb formát kell mutatnunk. Sokkal jobb formát. Igaz, hogy ezt most megnyertük 2 góllal, de hát ezeket is mikor rúgtuk? Ezeket meccs közben kellett volna rúgni. Na mindegy. Úgyhogy... ja. Na ezt most már nem pörgettem végig videóba. Köszönöm szépen a figyelmet. Ha tetszett a videó, nyomjál egy lájkot. És iratkozz fel a további videókért. Én Söfi voltam, sziasztok!